Örömmel jelentem, hogy a Pannonia női borrend Pannonia aranygyűrű pályázatán én nyertem a videómat, ami a pályamunkám egyik fele volt, láthatjátok a következő percekben. C-kereszt kadarkát, ami pedig a másik fele, kóstolhatjátok, már akit érdekel. Kedves egészségetekre! Peace! Kadarka habe ich eigentlich über euch erst kennengelernt. Aha. Ich erinnere mich noch daran, als du das erste Mal hier warst, da hatte ich, glaube ich, chinesische Nudeln. Und dann habe ich gefragt, was soll ich denn trinken, das für Kadarka? Mhm. Und dann kam ich mit dem nächsten Essen. Solli, was soll ich trinken, das für Kadarka? Und das ging Und halbwegs. es ging gut, weil er diese Leichtigkeit und Feinheit hat und wieder diese Würze und schön mit dem Holz unterlegt und es ist einfach jetzt ein noch besserer Essensbegleiter und ein toller Wein. Kezi csókolom, jó estét kívánok! Szervusztok! Heimann Zoltán vagyok, a Heimann családi birtokról, Szexárról, és a Pannonia aranygyűrű pályázatára szeretnék az alábbi videóval nevezni. Borászati pályámat 2006-ban kezdtem, egyben az érettségi után, amikor kimentem Dél-Tirolba egy nagy 120 hektáros borászatba szüretelni. Utána dolgoztam még Magyarországon, elég szuper borászatokban. Majd felvettek Németországba, Geisenheimbe, egy borászati egyetemre. Közben dolgoztam Toszkánában, utána tovább mentem egy mesterképzésre Montpellierbe, majd Udinébe, és végül 2012-ben értem haza, úgyhogy immáron a 4. születemen vagyok túl itthon. A feladatom a családi cégünkben elsősorban a borászati munkáknak az irányítása, és részben végrehajtása és végrehajtatása is. Szexárban 3 bort azonosítottunk, mint a borvidékre legjellemzőbb borainkat. Ez a 3 a szexárdi bikavér, a kadarka és a kékfrankos. Hogyha ezeket a fajtákat meg tudjuk egy világszinten is izgalmas borként mutatni, akkor nyertünk van. A jó marketing az mindig arról szól, hogy a termék valójában miért különleges. És ezért szerintem megkerülhetetlen a termékfejlesztés és az innováció. Ugyanaz. A bemutatandó boromnál, a C-kereszt kadarkánál 2 ilyen termékinnovációval is jövünk a piacra, idén az első körben. Ha bemész egy Merlot ültetvénybe, és kóstolod a bogyókat, minden egyes tőke hasonló minőség. Egy kadarkában messze nem ilyen egyszerű a helyzet. Mivel ezeket a tőkéket a 60-as évek óta nem szelektálták, ezért mostanra 15-20% az olyan gyengén színesedő, botritisszesedő, kicsit könnyebben rothadó tőkéknek a száma, amik igazából magas minőségű bornak nem jó alapanyag. Ebben a kísérletben, amihez csatlakoztunk, a Pécsi Kutatóintézet válogatott ki 80-100 éves ültetvényekről 40 új kadarka klont, amikből kiválogattuk azt a 7 klont, amit a legértékesebbnek találtuk, és ezeket szaporítottuk tovább. 2012-ben telepítettük el ezt a 7 klont, és 15-ben fordultak termőre, ennek a bornak az első termése ez. Szerintem ezek a hordók egy olyan minőségi ugrást hoztak ennek a bornak, amik kadarkának az alapvetően könnyed és fűszeres mi volt, tehát nem bántották és meghagyták ezt a bort egy ilyen nagyon elegáns szereplőnek, viszont ott támogatják a háttérből, és a hordók fűszeressége a kadarkának a fűszerességét nagyon elegánsan egészíti ki és emeli meg. A magyar bor az elmúlt 25 évben óriásikat lépett előre. Viszont ezeknek az előrelépéseknek az alapjai a világfajták voltak. Szerintem a következő 50 évben a sikerességünket csak is a magyar fajtákra építhetjük elsősorban. Az biztos, hogy az adottságaink nagyszerűek. Viszont szerintem szőlő alapanyagba és borászati módszerekbe nagyon sok energiát kell még belefektetnünk, és ezekben az innovációkban látom én a jövő kulcsát. Szerintem egy nagyon izgalmas út áll előttünk, és
részt venni is élmény. And I like it because you can get all these very, very big wines that everyone gets excited about, but I think delicate wines are they're just so pretty and nice and lovely and elegant. I think Godaka's my favourite grape of the year.